starlight, it's all lies in hindsight. And as I lay here in the street, I see what I need. I need escape from this debris, carefree. Na, halió, sziasztok srácok, üdv mindenkinek, helyhó. Egy fél pillanat. Na, itt is vagyok, sziasztok srácok, üdv mindenkinek. Rendhagyó módon ma kedd van, úgyhogy kivételesen streamelünk ma. Mindjárt összeszedem magam. Szóval, ma ugye effektíven nem lett volna stream, viszont tegnap pont úgy fejeztük be a játékot, a Hogwarts Legacy-t, hogy bejöttek új küldetések, ezek közül 2 mellékküldetés, meg egy főküldetés. A főküldetés az lenne, hogy a 3. próba helyszínére kellene mennünk. Na már most. Azért nem akartam péntekig várni, mert nem bírok várni. Úgyhogy nekiállunk megcsinálni ezeket a pop is talán, meg a zsarolási alapos két mellékküldetést, aztán utána a 100 főlés szövést megcsimáljuk. Úgyhogy a 2 mellékküldetés a főküldetés, ugye találkomiként jut az be az igazgatóba, és megcsináljuk a 3. próbát. Nagyjából ez a mai napi streamre a terv, aztán utána pihi. A szerdai stream az lehet, hogy el fog maradni, de meglátjuk, mert viszonylag rövid stream lesz, ha minden igaz. De ha lesz, akkor el nem végezni fogunk mindenképp. Aztán meglátjuk. Jó. Azt mondja, hogy Poppy az itt kint van. Ja, akkor gyors utazunk ide. Akkor megyünk, találkozunk vele. Valamiért úgy érzem, hogy ez hamar meg leszünk.
Na. Ne felejtsd el elkölteni az adottságpontjaidat, az adottságok jelentősen növelik kedvenc varázslataid és képességeit hatásait, nagyobb esélyt biztosítva a harcok győztes kimenetélére. Amúgy így, hogy már ennyi mindent tanultunk, elég szépen tápasak vagyunk. Ha ezt nézzük. Amúgy adottságpontból hát egyet kell tartanunk az Avada Kedavrára. És van most 2-nk. Ami azt jelenti, hogy tudunk egyet. Az alapunk az teli van sötét varázslatok. Vagy sima varázslatok. Szia Bence, szia! Na most adta be. Bár az elállt, az nem tudom miért, nem? Az elálltnak be kellett volna jönnie. De most látom, hogy most már 3. hónapja. Vagy köszönöm szépen még egyszer. Megint volt részben, bár mondjuk ezt most gyorsan letesztelem, hogy mert alert nem volt, de jelzi a Twitch nekem, hogy volt alert, csak én nem láttam. Lehet, hogy viszont gond van az alertekkel. És ez egy tesztfoló lesz. Én nem hallok semmit. Oda jó. Most nézzük meg. Nem, valamiért nincs hang. És nem látom a izét. Sőt, várjátok? Most megnézzük. Kellene szólnia ugyanúgy az alerteknél.
most nézzük meg. Jó. Úgy néz ki, hogy az OBS-emnél ment, de amúgy nem értem, a link az ugyanaz maradt, de hogy kitöröltem az elértek fület vagy forrást teljesen, és csináltam egy újat, ugyanazzal a linkkel, most megjavult. Jaj, ó de jó. Akkor itt valami gebasz van, de nagyon. Csak nem tudom mi. De most bocsánat, csak furcsátom. Jó. Ezek ilyen tesztek, csak gyorsan. Mindegyikre most ugyanaz a zene van bent, de nem bár. Nem, erre más van. Nézzük... De durva. Jó. Na, most így megjavult. De most már akkor ezt is tudjuk, hogy ez volt a baj. Vagyis ez is baj volt. Még egy dolog. Szia Milán, sziasztok, amúgy hogy vagytok? Mi újság van veletek? Még egy dolgot gyors meg akarok nézni. Hogy... Emote-ból sem működik. Az se. Szállingozni kéne itt az emótoknak. Középen. De valamiért nem. Jó, akkor az összes izét azt újra kell csinálnom. Az összes linket, meg mindent. És ezért se látszik a chat itt a lobbinál, pedig itt kellene lenni a chatnek. Akkor valami nagy gebasz van itt a izénél. Na jó. Azt mondja, hogy ezzel már nem csinálunk semmit. Marad így, aztán... De most már legalább a izé az jó. Szóval, ott tartottunk, hogy... még egyszer nagyon szépen köszönöm amúgy az előfizetést, Bence. Köszi szépen. Hogy vagytok, és mi újság van velünk? Jól vagyok, hál' Istennek. Icipicit fáradtan. Ugye tegnap sokáig tartott a stream, aztán en is megébredt, utána én nem bírtam aludni, úgyhogy mondom, jó, megnézek egy filmet, az bealszok rajta, ami hát sikerült is csak hajnalba, így ezt a film felét azt végignéztem. úgyhogy emiatt egy kicsit fáradt vagyok, de nagyon izgatott, meg kíváncsi vagyok, hogy hogyan haladunk itt a történetben, meg most ugye megyünk az igazgatói szobába, ami durva lesz, úgyhogy már várom, ezért is lett így hirtelen stream ma, viszont a holnapi az kérdőjeles.
csütörtök mindenképp pihí, pénteken meg ugyanúgy Hogwartsozunk. Vagy lehet, hogy pénteken egy Sea of Thieves, az még jó. Meglátjuk. Ja. Milen, hogy vagy és mi újság van veletek? Sziasztok! Szia Letti! Szia! Jó. Szóval valós úton a robbanás veszélyes tárgyakká alakulnak el. Ez mondjuk nem rossz. Jó, egyiket sem nagyon használom. A lokpakodás szempontjából hát igazából nekem az nem kell. Ez is durva. Nem tudom melyiket. Ez. Hadd robbanjanak. Egy kis kalózkodás? Igen, rég volt már. Úgyhogy... Letti, hogy vagy? Mi újság van veled? Mesélj. Úgyhogy... Most így annyi mindenhez van kedvem, srácok. Nem tudom, 90%-on vagyunk, hopp. Hogy hihetetlen. Hát csak a világ összes ideje az enyém lenne. Ma amúgy nem dolgoztam, de hivatalos ügyeket kellett elintéznem. Úgyhogy... Itt vagy a Poppy, nyugi. Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Úgyhogy... Így vagyok ezzel én is. Azt elhiszem. Ugye az is, hogy haladni szeretnék azért az LMV-kkel is, csak az kicsit olyan játék nekem, amit nem bírnék egy ültőhelyenbe kijátszani. És ezért gondoltam arra, hogy hetente egy chaptert megcsinálunk belőle, úgy haladunk is, lesz is horror játék, de egy kicsit elnyújtva, mert annyira nem izgalmas még, hogy így hirtelen több streambe legyen, bár nem azt mondom, hogy rossz a játék, csak olyan... De ettől függetlenül meg kíváncsi vagyok, meg soha nem játszottam egy LMV játékkal se, és igaz, hogy nem ezzel kellett volna kezdeni, hanem az eggyel, de ez meg volt az egy, meg nem. Így adtam magát, hogy megnézzük. De a Sea of Thieves meg azért is, mert tényleg az volt, hogy azt is már régen játszottunk, azért jó lenne haladni ott is. Az Order of Souls-os küldikkel, neked most már ideje lenne legendás kalózzálni. Már szégyen, hogy még nincs. Vinni a Witcher-t, az Elden Ringet, az AC-val halad, de nincs idő mindenre. Hát igen. A Witcher az már 2018 óta meg valami teljes Witcher complete, vagy hát az összes rész az 1, 2, 3. Még emlékszem, hogy a harmadikat azt úgy szereztem meg, hogy egy Play-ten, amikor Zsózéval is találkoztam itt Győrben, ott volt egy olyan GameStar-os újság, hogy 3 játékot választhatál, vagyis ugyanaz az újság 3 különböző játékokat tartalmazott, szóval mármint úgy, hogy volt egy újság, amiben volt a Witcher 3, ugyanaz az újság, csak egy másik példányban, abban meg szerepelt valami Batman-es játék talán, vagy már nem tudom. És akkor egy másik típusú újságban meg egy harmadik játék volt, és
így mondom, akkor 3 játék, mondom, oké, a 3 darab újság az ugyanaz, de letoltam, olcsóban megszereztem így a Shadow of Mordor. Shadow of Mordor vagy Shadow of War volt a másikba. És igen. És akkor így szereztem meg 2 olyan játékot, potom 2000 forintért per játékon, ami akkor 6000 vagy 7000-be került volna. És azóta se játszottam a Witcher 3-mal, amit nagyon szégyellek, sőt a Witcher 1-jel kezdtem el nagyon régen játszani, de azt se játszottam ki. Úgyhogy egy Witcher játékot se játszottam még ki, sajna. Úgyhogy gondolkodtam, hogy kéne egy Witcher is, de azt tudom, hogy nagyon hosszú. Borzasztóan hosszú, úgyhogy abba ezért is félek belekezdeni. A másik, most ugye arra gondoltam, hogy az egyszerűen franchise végig menne, akkor egy ilyen kicsit gyorsabb, kicsit pörgősebb, de mondjuk egy kód végigjátszás, az egy kivételével az összes végig pörgetni, csak így a fő sztorit. Aztán GTA-n is gondolkodtam. Nem tudom. Az Elden Ring, hál' Istennek, az nyugodt szívvel tudom kihagyni. Valahogy a Souls-like játékokkal nem vagyok kibékülve. A Lives of Pete kipróbáltam, tetszett is, de a legelső boss-t nem bírtam legyőzni. És feladtam a küzdelmet. Witcher szippantott be, egy hét múlva lehet megint valami mások. Hát igen. Megértik majd. Once we tell them about the snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Igen. Okay. Nem tudok híresen bölcsek, sem mindent tudok. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the snidgets, and I'm sure it'll all be fun. Elharapta a mondatát. Lehet, hogy nem lesz minden rendben. Hopp. Kentauro. What do you think you're doing here, human? Please! We were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! Okay. You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Leave them be, Alec. We do not harm the young. Oh. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a Ez care. most fontos lesz. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Lehet, hogy egy Kentaurral is fogunk váltani majd. Jó. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the snidgets before the poachers do. Could it be? Amúgy nagyon durva. Bőszöm, milyen erős sugároz In ez the a south, there is a Kentaur. cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it,
and place it in the henge in the forest. No. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Jó. De durva I volt. don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones De az have is to do with smidges? félrevezető lehet. And why was he so certain about where we could find one? Oké. Nem I don't bízunk know, benne. but I am inclined to believe him. What with his being a centaur. Ő I am megvédett. too. It is a shame how quickly he left. Dorán. What was his name? Dorán pengéje. Dorán a gyűrűk urába volt Well, amúgy. if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll let you know what I find. Nem, a Durin volt, bocsánat, nem Durán. Durin. Majdnem. Jó, Revelio. hol kell mennünk? Tökre elfele. Eltűnt. Nem tudjuk. Akkor ez ennyi volt, majd később lesz folytatva. És nem figyeltem. Keresnünk kell egy holdkövet, de valami barlangban volt. Hát mindegy. Most eddig tudtam maradni, holnap is nehéz napunk lesz. Semmi baj, Bence, semmi baj, megértem. Kitartást így holnapra. Köszi szépen. Meg jó éjszakát és jó pihenést. Lesz majd még alkalom. Szia feje, szia. Mi újság van, úgy vagy? Nem tudom, hogy neked mondtad, de lett egy barátnőd. Na, gratulálok. Nem mondtad még, de most már igen. Gratulálok. Sokáig meg minden. És letörölted a lolt? Ó, hogy? Fordult a kocka? Ajaj. Most már nem lesz időd játszani a barátnő végig. Már egy jó ideje. 2 hete kb. Ja, hogy 2 hete törölted le. Tehát nem múlt héten játszottuk. Nem baj a hajfája. Vannak még játékok, amikkel lehet játszani. Nem, a héten. Ugye? De. Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have Ja, to tényleg Fortnite-oztunk. Igen, igazad van, én emlékszem rosszul. Fortnite, az meg volt, hogy játszottunk együtt, és igen, akkor a Gergőjékkel játszottam. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hog's Head, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village. Igazából azt mondom feje, hogy azzal nincs baj, hogyha letörölted, ha nem élvezted meg minden, akkor nem is szabad erőltetni.
Én úgy vagyok minden ilyen játékkal, hogy lehet, hogy az Apex egy nagyon jó játék, lehet, hogy a COD szintén nagyon jó, de nekem játszottam az Apex-szel is, de nekem annyira nem adta. Aztán próbáltam a izével is, a koddal, még a régebbivel, de nekem például azok a játékok, amiben több mint egy tárat bele kell lőnöd az elemibe, hogy meghalljon, nem jön be. A Valorant ennyiben jó, nekem az tök jó, hogy Agabus Filbert must be around here somewhere. Igazából pár lövés is meghalnak. Ugyanez volt az Overwatch-nál is, vagy nem. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. Na, Gárt viszont semmibe se szabad okozni. Nem engedheted, hogy az érzelmeid így eluralkodjanak rajtad. Bármiről is legyen szó, főleg egy játék miatt is. Én legyek bármennyi ideges egy játék miatt, vagy bármi miatt. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps, but perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Most Harlow ha arra committed an act of gondolsz, violence against you. hogy Could you tell me összetöröd what happened? valamidet, mondjuk az egeredet, a gépedet, stb. Nem javít semmi, csak annyit, hogy tönkre teszel egy olyan számodra értékes dolgot, amit ki lehet dobni. Sose ér meg semmit, ugyanúgy se a fal, se az ajtó, se egy pohár, se egy tányér. Nem. Én egyszer volt az, hogy sajna így az érzelmeim eluralkodtak rajtam, ami által összetörtem egy poharat. Még nagyon fiatal voltam, és a kedvenc kocsmámba történt. Sajna egy régexem, hát olyanokat mondott, amiket nem kellett volna, én meg felbaszottam. Aztán nekibasztam a falnak egy poharat. Így idegességemben. És a tulaj nem volt kiakadva, bár nem örült. Szóval finoman szóval kaptam egy csak egy enyhe ütést így a rekeszizmomba. De úgy beszorult a levegő, hogy nem bírtam üzenni, viszont talpon maradtam. És mondta a tulaj, hogy most azonnal takarodjak ki. Hozzáteszem... nem ér lemaradt? Jó, akkor gyorsan elhazarom. Szóval a lényeg az, hogy fiatalabb koromban, ilyen nem mondom hány évesen, de bőven 18 alatt voltam. Naív fejjel. Az legelső exem már összevesztem, és olyan csúnya dolgokat mondott, amiket nem szabadott volna. Én meg felcsesztem az agyamat, és mérgemből a falhoz vágtam egy poharat. Bent a kedvenc kocsmámnak a törzsején, vagy hát a törzshelyemen. És a tulaj nem borult ki annyira, csak bejött, kérdezte, mi történt, mondtam, hogy ne haragudjon, de összetörtem a poharat. Kaptam egyenhelyi ütést, így a mellkasomra. Hozzá kell tennem, hogy a tulaj az ilyen, hát nem kis ember volt. Az a durva, hogy nem fájt, de úgy eltalálta a rekeszizmomat, hogy nem bírtam levegőt venni. Viszont talpon maradtam, és mondta, hogy most azonnal takarodjak ki. Minden szó nélkül kimentem, mert egy fasz voltam. És eltelt egy ilyen 10 perc, és kijött a tulaj, és mondta, hogy ő megérti, hogy
összebalhéztam, vagy szar az élet, meg valami. De hogy ennek nem így szabadott volna, hogy levezessem. Mert hogyha esetleg ült volna ott valaki, vagy valaki bejött volna, és az üvegszilánk eltalálja, abból baleset is lett volna. Másik rész az, hogy én törzs vendég voltam ott, úgyhogy eléggé ismert. Meg az, hogy nem álltam lehepciáskodni, de miért, hanem szó nélkül kijöttem, és úgy, hogy talpon maradtam, nem estem össze, nem kezdtem elnyilvákolni. Ezt viszont becsülte bennem, és mondta, hogy nyugodtan visszamehetek majd másnap. Hogyha ilyen van, akkor menjek ki az erdőbe, üvöltsem magam szét, vagy ott izéljek, de hogy ilyen, hogy valamit összetörni, azt ne. Mert annak sose lesz jó vége. És ez egy olyan tanulság volt, amit az ember életre megtanul, hogy ne tegyetek kárt semmibe, semmilyen tárgyatokban, nem éri meg. Se a gépetekbe, se kontrollerbe, se egérbe, se asztalba, se falba, semmi, nem. Ha feszültek vagytok, menjetek ki tényleg ti is valami eldugott rétre a falu vagy város közepébe. Üvöltsetek nagyon, üvöltsétek ki magatokat, és utána lenyugodtak, higgyétek el, nagyon jó. És tényleg, én azóta ezt így megtanultam, és azóta soha semmit nem törtem össze, soha nem izéltem ki, hogy így. Ha valami nem is tetszik, vagy valami felhúz, morgok rajta így magamnak, de az, hogy én kárt tegyek, valamivel nem. De az ember ezekből tanul, meg a mások tapasztalataiból, úgyhogy mindig ezt nézzétek meg. Közben nagyon veszélyes, egy barátom lábát 1-2 centi mélyen végigvágta, hát nagyon veszélyes, igen. Sajna az is, úgyhogy kb. 10-20 centi osztálom. Hát, erről is lenne egy sztorim, de azt most nem mesélem el. Egy ilyen sztori most elég volt. Úgyhogy ja. Nem mondanám, hát mondjuk akkoriban nem voltam bölcs. De amúgy. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Úgyhogy de... Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, Nem beszéltek annál Teofilus hogy barátja vagyok, I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Kérlek szépen. Poor Joanna and little Archie. Hát erre viszont végképp nem vagyok büszke. What do you mean? Why? I'm a security guard. Nem akarok hülyeségeket mondani, 6 éves lehettem. Harlow approached me about helping him extort my 6 vagy 7 into éves. giving him treasures from the vaults. Nagyon And you pici, declined? Of course I declined. úgymond. Repeatedly. És I thought they'd hát given up. akkoriban a tetténynek, hát nyilván egy And found my husband 6-7 gone, éves gyerek and a note nem affixed to tudja, my hogy door with a knife. The note stated that I only had a few hogy mi days to van, reconsider helping és with some bank nővérem lease, azt and that my tanult bent a husband would konyhába, appreciate it if I acted én meg quickly. unatkoztam és játszani But the help akartam Harlow volna. wants is help Ezért that I elkezdtem cannot piszkálni, give. hogy And my dearest ne Isco tanuljon, is hanem paying kergessen meg price. és forgacskázzunk. Amit ő meg is tett, és egy darabig így el voltunk, aztán az egyiknél több mérges lett, és ugye elkezdett rohanni, hogy elkapjon. Én ahogy kiszaladtam, így ahogy rögtem, becsaptam magam mögött a szobánk ajtaját. Na most a baj az volt, hogy az ajtónk az ilyen félüvegajtó volt, azaz volt középen egy hatalmas nagy üvegrész, ugye az ajtóba, és nővérem nem tudott lelassítani, és így kitette a kezét, és beleszaladt az üvegajtóba. És keresztül ment így a kezével az üvegajtón, ami elég szépen megvágta a kezét. Úgyhogy... Hát
Szóval emiatt a mai napig nekem ilyen bűntudatom van, mert én tehetek részben erről, hogy akkor ott megsérült. Hál' Istennek lekapogom, nem lett semmi komoly, de ugye kórházba kellett menni, stb. Úgyhogy... de... Szóval ez is egy olyan dolog, hogy nem játék az üveg tényleg, bárhogy is nézzük. Úgyhogy ja, effektíve ezért is vagyok úgy, hogy ha olyan van, hogy az iskolában is valakit lökötnek, vagy ilyesmi, akkor én mindig úgy voltam vele, hogy volt egy srác is, alattunk járt 2 vagy 3 évvel, aztán az akkori középiskolás legjobb barátom összehavárkodott vele, mert egy vonattal jártak, aztán mondta, hogy baszogatják őket a többiek, hogy löködik meg minden. És én mindig úgy voltam vele, hogy ezt nem bírtam, mert tényleg bármikor, bármiben lehet baj, hogyha az ember úgy löki meg a másikat, hogy eleségbe veri a fejét, ott marad, nem játék az ilyen. Ahogy például ez is, hogy ez oké, nyilván 6 évesen az ember tényleg nem gondol ilyenbe, hogy ez a játékból baleset is lehet. Úgyhogy ja. Viszont így ebből fakadóan ott egyből mellé álltunk, ott is a srácnak, hogy szálljanak le róla, meg kapjanak észbe, úgyhogy ja. Úgy mondhatni, gyakran vannak dükkütöréseim. Amúgy nagyon jó taktika arra, hogy ha nagyon mérges vagy, akkor tényleg számolj el 10-ig. De így szép lassan. És hidd el, mire eljutsz a 10-ig, addigra le tudsz nyugodni. Régen ezt mindig hülyeségre tartottam, de nem. Igazából az egész arról szól, nem is a 10 a lényeg, hanem a lassú, monoton fókuszálás, ahogy egyre jobban számolsz, és egyre inkább arra koncentrál, hogy eltereled a figyelmedet. És a végén azért nyugszol meg, mert akkor már nem azért. A másik meg azért, mert az ember dühöng, vagy valami, attól nem lesz jobb a helyzet. Ha mondjuk van egy játék, ami felidegesít, azért, mert mondjuk csapkodsz, üvöltözöl, stb. Nem lesz jobb a helyzet. Ha az ember kikap. Ha az ember nyer. Annak kell örülni, hát szóval, hogy nem azt kell nézni, nyilván bosszantom mondjuk a ranket közben, ha valaki afkol, stb. De azt kell tudni, hogy nem lehet mindenkinek minden játék a legjobb, meg topposan játszani. Néha vannak olyanok, hogy az egyik mes tök jól megy, a másik tökre nem. Van, aki jobban játszik az adott karakterrel, valaki nem. Lehet, hogy valaki mondjuk, ha LOL-t nézzük, az adott csempel akart volna játszani, de az ellenség kibannolta, ezért nem játszhat vele. Hirtelen jön egy új, akivel annyira nem jó. Például, hogyha nézzük azt, hogy Bly Tristanemét, aki bannolták Tristanát, ő oké, hozott egy másikat, de azzal nem úgy ment, mint Tristanával. Viszont Bly nézve hányszor akad ki, üvöltözött, stb. Nekem például a 2 okos, ugye a YouTubereknél, nekem például ez a része nem tetszik, hogy így üvöltöznek, kiabálnak. Én ezért nem nézem őket. Nekem ez a stílus, hogy ilyen nyilván megvan ennek is a izéje, de én például úgy vagyok, hogy nem. Mondjuk én
azon nézélek, hogy streamben nem tudom, hogy volt-e valaha, hogy így kiakadtam volna, hogy ilyesmi. Szerintem soha. Vagy nem tudom. Na mindegy. Szóval... hát ott miért félét vitte el önhely? Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Okay. Have you helped Harlow since your husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, meg tényleg az, hogy bosszankodni főleg egy játék miatt tökre nem érdemel. A játékok arra vannak, hogy szórakoztasson. Bármilyen játék, minden játék arra van. Ha nem élvezed, akkor tényleg nem kell vele játszani. Én ugyanígy vagyok a Souls-like-kal. Én régen úgy voltam vele, hogy azért játszok egy játékkal, hogy szenvedjek, nekem az nem idő. A horror játékokat szintén kerültem nagyon sokáig, de amúgy van, ami tök jó. Például a The Dark Pictures Anthology-t, azt tökre élvezem. A Man of Medan-t is élveztem, a Little Hoppot is tökre élveztem. Pedig horror játék, amitől nem annyira hiszéltem, de ez tök jó. Az LMV-kkel pedig úgy vagyok vele, hogy jó játék, kíváncsi vagyok a sztorira, de egyszerűen olyan játék, hogy tudom, hogy egy chapterig meg élvezem, és utána ráunnék, mert ilyen... És ettől függetlenül játszom, mert kíváncsi vagyok. De például ugyanez volt a izénél, nagyon régen a Red Dead Redemption 2-nél, rohadt jó játék volt, voltak hibái, de annak például bosszantott, hogy sose volt vége. és egyszerűen mondom, már ennyi van, és még mindig volt küldni, még mindig kellett valamit csinálni, és még mindig, amikor már meg volt a végén a boss fight, még utána is se volt vége, és ott már voltak olyan stream címek, amik nem épp szépek, de ugyanakkor meg érdekelt a sztori, meg hogy hogyan végződik, és hogy elmondhassam, igen, kijátszottam a játékot, és ki is játszottam becsülettel, azzal nem volt semmi gond. Nyilván abban is voltak tényleg olyan dolgok, amiket mondjuk nem díjaztam, de ezek ilyen apró bug, és nem maga a játék volt rá, hanem például a Red Dead Redemption 2-ben nekem az nem tetszett, hogyha lóval te véletlenül a városban neki mentél egy ellenfél, vagy egy NPC-nek, de elővette a pisztolyt és rád lőtt. Ha te elővetted utána a pisztolyt, hogy az NPC rád lőtt és rálőttél, akkor téged meg elkezdtek körözni. Viszont az NPC meg folyamatosan lőtt volna addig, amíg te meg nem halsz. És mondjuk ez annyira nem volt jó. Nyilván a valóságban se teheted meg, hogy rád lő, jó, mondjuk ott önvédelemben, ha rád lőnek, akkor te megteheted, hogy van fegyvered, bár ott ugye kell fegyvertartás engedés, stb. De ja. Itt a játékban az önvédelem mechanizmus nem működött. De ugyanakkor ott van a játék, a Far Cry 2. Életemben egyszer játszottam ki, még megvettem eredeti lemezes formátumban. Egyszer játszottam ki, és utána odaadtam Gabi barátomnak, hogy a gyűjteményében, mert ott meg az volt nekem a bosszantó, hogy volt egy adott kocsi az eneminek, akkor simán utolér téged, és ők ketten ültek egy kocsiba, te egyedül, és elmondjam tövig a ízét, és állandóan utolértek, és bármilyen autóval voltál, még a gyorsabb is volt automatikusan az autó a másiknál, mindig utolértek, mert így volt megírva a játék. És ez annyira bosszantott, hogy nagyon zavart, de kíváncsi voltam ott is a sztorira, kijátszottam a ízét, és úgy voltam vele, hogy jó, ennyi volt. És ő többet nem lett. De örökbe adtam neki oda.
örökben. Ő gyűjtötte a fárkrályokat, nagyon imádta, és így adtam neki azt örökbe. Úgyhogy az volt az első olyan játékom szerintem, amit így elajándékoztam. Hát még ha már ilyen játékban, ami nem tetszett, egy játéknál mentem tönkre, így idegileg. Igazából nem volt gond, azzal se, csak töröltem az egész játékot. Olyan. Az pedig a Csernobyl-os játék. De mondjátok hirtelen. Nem jut eszembe. Stalker, Shadow of Chernobyl. Az volt a régi? Ez 2007-es játék. Szerintem az volt nekem. Igen. A Shadow of Chernobyl. Vagy nem biztos, de... hogy az első Stalker. A Stalker volt, igen. Shadow of Chernobyl volt meg nekem. És... az tökre jó játék volt, imádtam. Nagyon sokáig eljutottam benne. Már a végé felé jártam, amikor már bent kellett harcolni az atomerőműnél. Fejem most a hangelertek nem működnek. Bocsánat. Az OBS-em szar. Ezt elfelejtettem mondani, bocsánat. Hogy visszaadom a pontokat. Most be van dögölve az összes webböngészős vagy link nézébe. Úgyhogy az egész OBS-emet újra kell állítanom mindent. Úgyhogy így nem hallani semmilyen izét. Az emot nem működik. Most az alerteket csináltam meg stream elején. Itt a... ezért már az sem működik. Úgyhogy most így... Nem tudom mi történik az OBS-emmel, miért szarakszik. Múltkor a facecamom nem volt jó. Azt is ki kellett törölnem, azt újra megcsinálom. Aztán utána jó lett. Akkor... most ezek. Úgyhogy... se az alertek, se semmi nem működött jól. És az a durva, hogy nem változott a link, ugyanaz volt a link az alerteknél is, csak kitöröltem a forráskódba. Nem. Várjátok, ezt meg is tudom mutatni nektek. Így. Szóval itt ugye vannak ezek a források, hogy Sendelers, Emot Wall, stb. Ugye ezek mind egy link igazából, ami bent van mondjuk a Stream Elements-nél, és ezt innét teljesen ki kellett törölnem, nem volt elég, hogy most nem akarok sok valamit így kilékelni vagy ilyesmi, de már mondjuk az Emot Wall-nál nem egy nagy dolog igazából. Szóval, hogy a lényeg az volt, hogy mindegy, úgyis ezt nem kell, majd generálok egy jó ízét. Szóval van itt egy, elvileg igen látjátok. Szóval ez a link, ez ugyanaz maradt a hasonló link a izéhez, a alerteknél. Viszont hiába volt az, hogy a linket kitöröltem és újra betettem.
attól függetlenül nem módosult, viszont így, hogy konkrétan kitöröltem innét a forrásból az egészet, meg az egész OBS-be, és újra csináltam, úgy megjavult. Na most ugyanaz kéne a Sandalerccel, meg az Emote Wall-el is, hogy működjön, csak nem akarom ezzel húzni az időt még jobban. Úgyhogy... ja, a lényeg ez. Win 11-en van, de már egy jó ideje. Szóval már tavaly már Win 11-en volt. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It makes sense. Nem azzal lesz a baj, hogy Win 11, hanem más a baj, de nem tudom mi. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Rendben feje, rendben, semmi van. Jó éjszakát. Hoppá. Bocsánat. Az lénysebb hatása. Thank you. Jó éjszakát, meg holnapra neked is kitartást. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Csak bajba ne kerüljél. Gyorsan még beszélünk itt Ottóval. Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlowról lenne szó. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. Lehet, hogy Bickle-lel kellett volna egyből kezdeni. All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. Oh. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note when you know... Tudod ki bejött a... Voldemort bejött a boltba? Behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. Mondja, én egy sportot annyira szeretném sportolni, a vívás. Tussé! Amúgy nem rossz a vívás. Most elvívtam, de jól néz ki. Nagyon menő sport? Ah, nem úgy. Nekem azt tetszett. Én az ilyen kardokkal való lovagi torna, meg ezek is tök jó. Én azok tetszettek, ugyanúgy mondjuk a lovaglás is nagyon jó, bár sose lovag voltam. Vagyis hát közvetlenül lovon nem ültem. Izé volt már, hogy lovasszekélyen ültem, és akkor azzal mentem. Olyan volt már. Hát én nem is sportoltam, fociztam. Nagyon sokáig. Egy évig kosárlabdáztam, de az rájöttem, hogy ez nem az én sportom. Could you give me a bit more detail about the note? Akkor... That might help me to identify it should I come across it. Akkor röplabdáztam, de az versenyszerűen is. Úgyhogy azt imádtam. Abból még megvan a régi mezem, meg ezek. Meg valahol még az érdemeim is megvan, de már azt nem tudom hol. Meg sárkányhajóztunk. Hát, várjatok egy...
Ezek már ilyen relikviák. Nagyon régi repülődásmezem, ami már hát az évek alatt azért megkapott. Jó öreg bármi. Hát szépen megkapott azért, mert látszik, hogy nem mai darab. 14 éve. Ez hát ugye 16-os volt a messzámom. Még nem tudom mennyire látszik. A Györi Pálfék Miklósnak a izéjébe, röplabda csapatába játszottam. Nagyon régen, úgyhogy én nem ebbe a suliba jártam, az a durva. A másik, hogy elészettünk nagyon régen egy ilyen országos versenyen is, ami pontosan a utánpótlás nevelési igazgatóságnak, a NUSI-nak volt egy ilyen Magyar Röplabda Szövetség által létrehozott országos verseny, ahol az ország különböző területeinek a legjobb csapatai kerültek be, és ők játszottak. Ez, srácok, ilyen egyszerű, ilyen pólós meg volt. És hát itt nem volt 16-os, így a 6-ost kaptam meg. Ugye nekem a 16 a szerencseszámom. De ami durva, és hogy miért relikvia, az ez, nézzétek, hogy 2010-es. 2010-es, ez 14 éve megvan ez a pól. Ezt olyan becsbe tartottam ezt is. Ilyen emlékbe. És amúgy még jó rám az a durva, hogy még jó rám. Úgyhogy ezek ilyen nagy becsben tartott kis relikviák. Ó, hogy reklám volt. Na bakker. Erre akkor addig. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping, and I've also been trying to cover the costs with my És ilyenkor, ha reklám alatt minden eltűnik, vagy hallani lehet hallani engem, csak a kép megy el, meg teljesen elmegy, vagy csak aluljel, vagy... Na, szóval megmutatom még egyszer. Na, ezek szerint ilyenkor nem lehet hallani. Jó, még egyszer. Szóval nem tudom mennyit hallottál, vagy honnantól kezdődött a reklám. Remélem azért az egészet nem kell. Szóval a lényeg az, hogy részt vettünk egy országos versenyen, ilyen röplabdások, és én a Nyugat-Magyarország, és hát igen, Nyugat-Dunántúl részben voltunk, ugye 16 a szerencse számom, de csak 6-os mez volt, úgyhogy ezt kaptam meg, ez mez. És ami durva, az az, és ugye jól meg van tükrözve a kamerám, de 2010-es. Ez a pólom, ez 2010-ben volt rajtam, és 2010 óta így ilyen féltvörzött relikviám, úgymond. Úgyhogy ezek ilyen nagy becsben el vannak szépen téve. Mind a kettő, hát ugye a rendes mezem az tényleg már megkapott sajna. Azt azért hát sokkal többször volt igénybe védve, mert ugye ez a Nyugat-Dunántúli az csak egyszer volt rajta, hát ez az meg azért 2 évig. Úgyhogy de jó volt. És így emlékben nagyon jól imádtam.
Így meg jó volt így a többiekkel, korékkal így versenyezni, meg röplabdázni, nagyon imádtam. Milyen szereped volt a csapatban? Én feladó voltam. Ugye úgy néz ki a röplabda, nem tudom mennyire vágjátok. Egy ilyen basicet akarok. Nem egy nagy dolgot. Ez jó lesz. Átrakjuk a 3 elől 3 hátul. Igen, csak hogy ez egy alapröplabda pálya. Na úgy kell elképzelni, hogy 2 darab feladó van, 2 darab ütő, úgymond. És akkor úgy néz ki, hogy a feladó az mindig itt középen, meg hátul középen áll. Ugye két oldalt van a 2 ütő, meg ugye hátul a másik 2. És akkor ugye az alapszabályzatban ugye van forgás, mindig pontvesztés per szerzés után van egy darab forgás, amikor mindenki elfordul. Na most alapvetően úgy működik, hogy a feladó mindig itt marad, de ha például úgy jön, hogy pontot szerez a csapat, akkor ugye van egy forgásunk. Ha mondjuk én nekem ebbe a pozícióba kellene bal előre kerülnünk, akkor nem történik más, mint hogy én bejövök középre, aki pedig középre innét került volna, az kerül át. És akkor értelemszerűen a következő alkalommal meg, aki itt lett volna, de ugye itt van, az átjön ide a jobb sarokba, én maradok középen, mert mintha középen lettem volna, és akkor a következő, aki meg itt bal hátul volt, az meg jött előre. És akkor ez így ment forgásszerűen, és amikor nekem innét ide hátra kellett volna jönnöm, akkor az itteni feladó, aki mindig ugyanígy középen marad, ugyanezen az elven, az jön be, és akkor mi igazából itt középen cseréltünk. És ugye az volt a lényeg, hogy én mindig, ugye az volt, hogy ha jött a labda, ugye valaki első érintésre ugye elfogadta a labdát, ő megpróbálta úgy nézni, hogy valahogy a feladónak, vagy a hátsónak, de főleg inkább az elsőnek oda passzolni, és a feladónak az volt a lényege, hogy jó magasba, ilyen magas ívben felküldje a labdát ugye a hálóhoz, hogy az ütő fel tudja ugorni és izomból lecsapni a labdát, amit idézőjelben megpróbálni kivéthetetlen ütést csinálni, amivel pontot lehetne szerezni. Lehet ugye itt ez volt a lényeg, hogy így kellett ugye a csapatba játszani. Nyilván nem mindig sikerült se az, hogy pontosan jöjjön a labda, se az, hogy meg lehessen csinálni, akkor ugye csak át lett adva a másiknak tér felére. Igazából ez volt az alaprész, én ugye ehhez a feladó voltam, úgyhogy, de amúgy az a durva, hogy bármennyire ilyen izésnek tűnik, nagyon durva sport tud lenni, azért a röplabda is. Mert 2 emlékezetes dolog volt, így ami nagyon megmaradt bennem. Az egyik az, hogy volt egy bajnokság, egy ilyen kupa, amire mentünk, és az volt a durva, hogy ahogy beléptünk, már ugye ők mentek a bemelegítő meccsek, meg 1-2 meccs, amik korábban kezdődtek, mint hogy mi mentünk volna,
És beléptünk, elkezdtük látni, hogy volt egy szlovák csapat, egy komárnói csapat, akik már nem is tudom, hogy kik ellen játszottak, és nagyon brutál jól volt az egyik játékos, úgy megküldte a labdát, hogy telibe pofán találta az ellenfél csapatát, vagy a csapatából egy tagot, aki innét ide-hátra repült, és agyrázkodással a mentő elvitte. Úgyhogy nem egy kellemes dolog, tud csípni is azért a labda, főleg amilyen erővel megütik azért, de jó, a másik, hogy ilyen emlékezetes, számomra emlékezetes dolog, az volt, hogy nekünk együtt volt a csajokkal az edzés, a lányok röplabdánál edzésén, és ugye alapvetően van egy olyan póz, amikor várod a labdát, hogy egy kicsit begörnyedsz, és akkor előre hajolsz. Milyen, hát várakozó pozíció, viszont hát pucsítasz. És amikor a jóseggű lány csapattagok előtted pucsítanak, azért ez egy szép látvány. Ami miatt én személy szerint élveztem, hogy a csaj röplabda csapattal játszottunk együtt. A bajom az volt, hogy azokon az edzéseken finoman kellett, hogy játszunk, hogy ne legyen bajuk a lányoknak, úgyhogy nem üthettünk erőset meg ilyenek, ami egy kicsit hátrány volt az edzés alkalmával, hogy vissza kellett fogni magadat, de azért jó volt. Valamit valamiért. Azt mondom, úgyhogy emiatt is ajánlom a röplabdát amúgy. De amúgy nagyon jó a sport a röpi. Én nagyon szeretem. Néha még egy ilyen meccset azért megnézek még mindig. Bár most már messze menőleg nem annyit, mint régen. De durva amúgy. Olyan meccsek vannak néha. Sztorit én is elmeséltek röpővel kapcsolatban. Velem olyan volt, hogy haverom nevelőapukája szervet, és én lefogtam, a 12 éves kis ajéka levette, és úgy segreült, hogy nem bír fel 5 percig. Csak nézd is pislogott. Hát igen. I met Mr. Hill the day of the troll attack. Vannak ilyenek. He's kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man. Majd egyszer talán sikerül megtalálnom, hogy hova tettem még költözéskor annak idején az érvényimet. De már fogalmam sincs. Aztán meg tudom azokat is mutatni nektek. Csak tényleg nem tudom, hogy ez hol van. As for Rose's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Jó, na, megvan a bizonyíték. Where was I? I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. De levetted először is utoljára? Ami szívesen elmennék röplabdázni. Van is amúgy egy leeresztett röplabdám. Pillanat. Az én röplabdám. Most úgy megküldeném, csak az a baj, fel kéne fogni, de nekem nincs pumpám. Úgyhogy... De... jó kis labda volt. Úgy előttném, de nem lehet, mert nem fel kellene. De azok a régi szép idők. Á, nem szabad nosztalgiázni. Megöregettem, bakker. Nem mindegy, ezt majd stream végén visszaviszem. Most
volt olyan, képzeljétek el, hogy a edzésnél csak annyit kellett csinálnunk, hogy fogtuk a labdát, és így izomból tenyérrel így ütötted. És ugye ez azért volt, hogy így ütnöd kellett, így a labdát, mert ugye szerváláskor úgy volt, hogy feldobtad, ugye ahogy így azt edzetted, hogy minél erősebben megírtad a labdát, vagy a szerváláskor is izomból el tud ütni. Mert ugye versenyeken ugye van az az alkaros ütés, amikor alulról ütenek, az ugye versenyeken az ilyen ciki kategóriá volt, úgyhogy mindenképp felsőütéssel kellett. Hát hogyha nem jól gyakoroltad, akkor nem ment át a túlzónára. Amúgy megvan a technikája, hogy pontosan hogyan kell, mennyivel dobd el magad elé, mikor, többi. Ezt ráérzed, hogy ugye nagyon sokan azzal rontják el például, amikor szerválnak, vagy nagyon közel, vagy nagyon messzire dobják. Vagy csak egyenesen kell egy kicsit nyújtva, ilyen állított, és akkor úgy. Ja, ha nagyon magad fölé dobtad, a hátra kellett hajolnod, és már szarul találtad el. Úgyhogy de ugye ez is az a lényeg, hogy gyakorlás kérdése volt az egész, hogyha aztán ráérzett az ember. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Na, ezért jöttünk ide a nagy semmiért. Mikor Nati kocsmázik. És kocsmázunk. Remélem majd nem sokára megnyílik, aztán az utolsó ládát ki tudjuk inyitszani. Nati pálcája. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Most megyünk le a pincébe. Elraboltak Natit. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Revelio! Ja igen, itt vezetnek a lábnyomok, látjátok? Ez az. És ezt tudjátok miért jó, hogy ide be tudtunk jönni? Mert 5/4, ja, a fejem miatt nem látjátok. Hol vagyunk? 5/4. És ebbe van az utolsó a láda. És ezzel kimaxoljuk izét. Úgy lehet, hogy lejjebb teszem a facecam-omat. Így ide lejövök. Egy kicsit több mindent láttok majd. Amúgy ha lenne rá lehetőség, akkor mi tudnánk versenyre is menni, de nincs rá sajna lehetőség. Nálunk itt Győrben voltak ilyen iskolák közötti bajnokság, csak ott az első évben diszkvalifikáltak minket, pedig harmadikak lettünk volna. Úgyhogy jól lett volna, csak ugye az volt a lényeg, hogy ugye mi általánosban kezdtünk el röplabdázni, még így barátokkal, aztán mikor elmentünk középiskolába, 9-ben nem, de 10-ben mondta az egyik barátunk, vagyis hát haverunk, hogy szeretne a fiú röplabda csapatot, mert ugye a párfiúval nincsen. Én Győrben a Lukásban jártam, ugye autószerelőként végeztem, és hát beszéltük, hogy jó, összeülhetünk, úgyhogy ilyen, hogyan? Kettő, 3, 4 vagy 5 iskolából álltunk össze egy iskolába így játszani,
És a baj az volt, hogy csak egyedül Hori volt az, aki párfis volt, mindenki más izéből, ami nem volt tiltva, hogy ne legyen más iskolából ember, viszont az volt a lényeg, hogy a csapatnak legalább a fele az adott iskolából kellett, hogy legyen. Na, mivel Hori egyedül volt, mi meg ültem más iskolába, ez így bukta volt, úgyhogy még kellett szereznünk 3 embert. Úgyhogy második évben már úgy volt. Utána utolsó évben, 12-ben én abba hagytam, akkor úgy voltam vele, hogy az érettségére akartam készülni. Többiek még abban az évben játszottak. De aztán ennyi volt. Nekik is igazából. Na, mindkettőt ki kell húzni. És akkor nyit meg. Talán meg Natit, talán meg Agabus Filbert verses könyvét, talán meg Otto Diből szerelmes levelét. Jó. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Meg ugye személyes cél, hogy egy ládát megtaláljunk. Nem ez a láda. Ugye menő. I'd better be sure I'm not seen. Oh. Revelio. Szóval... Holnap megyünk biciklizni? Na, az amúgy jó. Ez jó. Én imádtam biciklizni, bár azóta, hogy ellopták középiskolás koromba a biciklimet, azóta nem volt saját biciklim. De miket javasolsz egy embernek hozzá, hogy elkezdjen streamelni? Hát... technikai háttér tekintetében kell egy kamera, egy mikrofon, meg egy fejhallgató. Igazából ezzel már el lehet kezdeni. Nyilván a kamera az hogy ajánlott, hogy legyen, mert azzal interaktívabb, mint anélkül a stream. Motivációs tekintetében pedig nagyon fontos, hogy mi miatt. Ha az embernek, hogy milyen célod van, mert ha valaki mondjuk megélhetési szempontból akar elkezdeni streamelni, az semmiképp se vágjon bele. Mert annyira nehéz berobbanni, annyira nehéz kvázi ezt főállásba csinálni, hogy nagyon ritka azok az emberek, akiknek bejön. Hál' Istennek azért vannak olyanok, akiknek sikerül, ennek ugye mindig csak örülni kell, mert az élet ilyen. Úgyhogy ezt sosem úgy kell nézni, hogy negatívan, hanem pont, hogy pozitívan, mert ők hozzák azt a példát, hogy igen, lehetséges ez is, nagyon nehéz, de van rá lehetőség. Ha ők nem lennének, azok, akik főállásba streamelnének, akkor valami kevés ember lenne az. Ha megvan a motivációd, hogy mi miatt szeretnéd, akkor az a lényeg, hogy őszintén csináld azt. Szóval ne megjelzd magad, ne próbálj valaki mást követni, mert annak nem lesz jó vége. Egyrészt, ha nem önmagadat adod, hanem mást próbálsz játszani, abba belebúgsz, nem fogod élvezni, stb. Ugyanúgy,
élvezd. Ha nekem például az volt a célom az egész streameléssel, meg a videózással, hogy szórakoztassam az embereket. Ugye én már 6 évet csinálom ezt az egészet, csak ugye, mint már sokszor említettem, YouTube-on kezdtem, nagyon sokáig nem mertem belevágni. Akkoriban még nem volt az, hogy ebből meg lehet élni, vagy ilyesmi, mert messze menőleg nem. Volt akiknek már akkoriban kezdődött az, hogy ez lett a főállásuk, de én akkoriban emlékszem, hogy néztem VR-t, Nessát, Josét, és annyira jó volt, hogy ők azért streameltek, azért videóztak, mert szórakoztatni akarták az embereket, és úgy voltam vele, hogy én is elég sokat játszottam, akkor miért ne tehetném meg azt én is, hogy videózzak, streameljek, hogy szórakoztassam az embereket, és nekem ez volt az alapmotivációm a mai napig ez, hogy próbáljak egy kicsit fényt vinni az emberek életébe, beszélgetni egy jót, játszani együtt egy jót, új dolgokat megnézni, meg hogy egy kicsit kikapcsolódjunk, szórakozzunk együtt. Úgyhogy lényegében ez így a másrészt meg nekem például az volt nagyon nehéz, hogy beszéljek. Például egy szóló játéknál nagyon sokszor van az, hogy nincs valaki a chaten, akivel tudjál beszélgetni, de neked akkor is meg kell szólalnod, mert bármikor betoppanhat egy ember, és ha te néma csendbe ülsz, nem leszel szimpatikus, mert nem ismer meg. Na most ebből a szempontból, ha a legelső videóimat megnézitek, ami YouTube-ra kikerült, hát volt hova fejlődnöm, és nem szabad feladni, meg kitartás kell hozzá, meg viszonylag egy idézőjelben mondhatni fix menetrend, hogy legalább legyen egy ilyen kis keretje, hogy azért nagyjából lehessen tudni, hogy mikor van. Például nekem ugye, mint tudjátok, esténként van, általában hétfő, szerda és pénteken. Általában, ha ez változik, akkor ennek véget van az, hogy borul, de így az alap basic az mindig megvan, hogy este tudok streamelni. Pont azért, mert délelőtt dolgozok, délután ennikővel vagyok, este van ide. Igazából. Úgyhogy ja. Majd ha úgy van valamikor összeülünk beszélgetni Discordon majd egy este. Amúgy lehet egy ilyen akár beszélgető stream is. Volt már ilyen, nagyon régen. Azt is adom. Hát külön majd meglátjuk, lehet, hogy csinálok egy csatornapon. Az a baj, hogy ha van szabad időm, akkor vagy játszok, vagy streamelek, vagy alszok. Úgyhogy de meglátjuk. Én úgy vagyok vele, hogy nyilván igyekszek segíteni mindenkinek, meg ha úgy van, már másokkal is beszélgettem így Discordon, úgyhogy van rá lehetőség. Az alkalom kérdése, hogy mikor jön össze, hogy mikrofonnal tudjak lenni, chatben viszont bármikor tudok válaszolni szinte, ahogy időm van. Úgyhogy ja. 9 hónapja és 19 napja és 12 óra 56 perce követ. Utána nagyon messze élsz tőlem. Hát én Győrben lakok, úgyhogy ja. Igazából nem én lakok messze, hanem mindenki más. Lakik messze tőlem. Kamerát nem szeretnék nagyon, 15 vagyok. Na, ez a másik, hogy nekem volt olyan, amikor még YouTube-on videóztam, hogy voltak fiatalabb tagok így a közösségnek, akik ugyanúgy elkezdtek videózni, és kikészültek, mert nagyon sok negatív kritikát kaptak, stb. És ez megint egy olyan dolog, hogy ezt is meg kell tanulni kezelni. Az ember mindig a fiatalabban vág bele ezekbe a dolgokba, annál keményebb dolgokat kap. Ettől függetlenül ne tudjátok meg én is miket kaptam annak idején, mind YouTube-ban, mind kollégákkal. Legelsőnek, mikor elkezdtem videózni,
akkor egy csomóan mondták azt, hogy hülye vagyok, hogy belevágok az egészbe, meg minden. De én nem hallgattam rájuk, én akkor is úgy voltam vele, hogy miért ne csináljak. Ha csak egy embert szórakoztatni tudok, akkor én már boldog vagyok. Úgyhogy, de arra fel kell készülni, hogy lehet, hogy nagyon sokáig nem lesz aki ott lesz a chatbe, vagy írnak. Most ha azt nézzük itt is, hogy hiába vagyok 6 éve itt, sokszor van az, hogy nincs itt senki a chaten, lemegy úgy egy teljes stream, hogy senki nem ír a chatbe. Vannak ilyenek, ezeket el kell fogadni, az emberek nem mindig van ideje rá, hogy itt vannak mások, vannak akik érdekesebbek, vagy érdekesebb tartalmat streamelnek. Például Hogwarts Legacy már lecsengett, nagyon sokan már látták, ezért nagyon sokan például nem kíváncsiak rá, viszont nekem most volt rá lehetőségem meg idő, hogy játszani, és ettől félre nagyon élvezem. Sőt, annyira élvezem, hogy azért is van ennyi stream belőle, de néha ez is monotonnál tud válni valakik számára, úgyhogy de vannak ilyenek, úgyhogy igen, nem merek belekezdeni. Hát én azt mondom, ha most úgy érzed, hogy nem mersz belevágni, akkor lehet érdemes egy kicsit várnod vele. Amikor már lesz elég önbizalmad ahhoz, hogy ezt megcsináld, akkor addig viszont az a baj, hogy addig nem lesz olyan, szerintem. De ettől függetlenül, ha viszont bele szeretnél, akkor nyugodtan vágj bele. Idézőjelben szokták mondani, hogy veszíteni az ember úgyse veszít vele, meg amíg nem próbálja ki a dolgokat, addig nem tudja, hogy jó lesz-e vagy nem. De mindenkinek szíve joga. Akkor boldog lehet, engem szórakoztatva. Na, ennek viszont tényleg örülök. PS5-ön van, most már csak PS5-ön van. Régen volt Xbox One-om, meg PS4-em is, de a PS5 után az a 2 konzoltól megváltam. Úgyhogy most már csak PS5-ön van. Na. Közben haladjunk, mert 11 óra. És sosem végzünk. Előttől egy picit menjünk. Vissza, hogy nincs itt valami rejtett. Itt látok. Nincs rejtett folyosó. Jó. Majd ezt meg kell nézni, hogy oda hogy jutunk fel. Rendben, jó éjszakát. Ó, most nem figyelek, aztán... Ajajaj. Most először
Bajba voltunk, hogy nem figyeltem oda. Nagyon szívesen, de amúgy én köszönöm, hogy itt voltál, feje. Én köszönöm, hogy itt voltál. Jó éjszakát, és holnapra kitartást. És jó szórakozást, így. Na, ez volt az utolsó láda. Ezzel meg lett. Szia, szia. Oké. Drága vagy nékem, mint egy agóruán, aki közelgő esőről énekel. Úgy szeretlek, ahogy egy klub tud szeretni, akinek hűsége igaz és egyenes. Szívem elvarázsoltad visszavonhatatlanul. Kezdettől fogva elbűvöltél, örökké te vagy az egyetlen. Dulcie Bella Filbert. Szerelmes level. És már iszak is, köszönöm. Na, meg kell még találnunk Natit, meg ott a diből szerelmes leveli. Jó. Aha, itt vezet lépcső föl. Drága Otto, hogy és újra elolvassam utolsó leveled, és soránként fogom olvasni, míg végre találkozunk. Megborzongok, ha arra gondolok, hogy most sokáig nem láthatlak, de a remény velem van. Vágyom arra a napra, mikor eljegyzésünket megoszthatjuk szeretteinkkel, különösen drága édesapámmal. Megírtam, hogy várni akarsz addig, amíg jobban berendezkedsz, szerelmem, és tudom, hogy mindent megteszel azért, hogy ez mi hamarabb bekövetkezzen. Szeretném megosztani veled, hogy az elmúlt hónapok nagy próbatétel volt számomra, mert nem tudtam világá küldeni azokat az érzéseket, amely a boldogság csúcsára emelnek, és most indulok újra elolvasni a leveled. Szeretettel, Rosie. Drága Rosie. Jó. Revelio. Depulso. Accio. Wingardium Leviosa. Depulso. Yeah. Revelio. Összes lehelet. Begyűjtsük mindent. Na itt mi van? Ó, egy lépcső vezet felfelé. Azokra. Na majd. Oké. Még hol van loot ott? Egy kis galleon. Még egy kis galleon. Még egy ruha. Azért ide is bekukkantunk. De megvan.
Ja, várj, a bombárdával kellett volna. Nem el hozzávágni, hanem... Jó, nem mindegy. Jó. Ez a titkos folyosó, ami ide felvezetett volna, és hátba kaphattam volna őket. Úgy kellett volna, hogy átváltoztatom őket, aztán felrobbantom. Na, már csak Nati lesz. Egyedül. Ott be van börtönözve. És nem egyedül. Ez Nati. Iskorábbával tudom beszélni. Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you alright? I am alright. Thank you for coming. Jó. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Nem meg kell találnunk a pálcáját. Revelio. Mr. Rabe's wand could be in there. Hello, Hamura. Jó. Hoppá. Fel van törve. Iskorai pálcája. Hamar megtaláltuk. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Jó. Azt fogja mondani rá, hogy bombárda! Bombárda! Nati! Remélem ezzel a kis idő alatt nem kellett kakilnod. Hát itt még egy budi se volt bent, vagy egy vödör. I may be too weak to separate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Nagyon szívesen. Be prepared for a fight. These Ashwinders. Még nem adtok vissza Natiknak a izét. Na. Mehetünk. Hát igen, azon az útvonalon, ahol bejöttünk, ott ki tudunk menni. Revelio. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow. Accio. Azt hittem becsikolni. És bent maradnátok. Röhögtem volna, bezártuk volna oda őt. Jó. A kérdés, hogy Harlowt akkor most be tudjuk-e börtönözni. Elég sok mindent kapott. Ideje lenne.
Jó. Nem, most ha ez megvan, akkor mehetünk beszélni Fig professzorral. Aztán be kell törnünk az igazgatói irodába. Ide a felső torony legtetejébe. Natsai Onai, I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Jó. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Hát ennyi. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashbinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle Azt hittem, kapunk valami honoráriumot. A hatóságot nem segítenek. Hát ez igaz. Respect, officer. The authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. Hát mi többet tettünk, mint ő. We shall have no further discussion on this. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Jó. Hát Natsait elvesztettük. De hát ennyi volt. Oh. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. Na. Ez ura. Who would have thought someone as young as me could save my uncle's life? Na, tudunk vele beszélgetni? Hello, Adelaide. How are you and your uncle doing? Very well, thanks to you. Oh. The more I learn about Adelaide. Ranrock's foul lot, the more astounded I am that my uncle survived. I looked back over his old owls and noticed that they included pertinent details about his rare metal deposits. I believe that Ranrock's fiends were after those deposits and that they needed my uncle's knowledge. He was willingly going to rot away in that cell to keep me safe. Jó. It was nothing at all, Adelaide. I'm just glad your uncle's safe. So am I. Seeing him again was such a relief. I told him that he must remain vigilant from now on. Igen. I, for one, can't help but look over my shoulder now whenever I leave the castle grounds. Jó, nem sokára legyőzzük őket, aztán majd könnyebb lesz az élet. Nem lesznek ilyenek. És akkor mehetünk 100 fülé főzetes csál. What? Jó kérdés, hogy mi lesz abból. Tudom, hogy Fig professzornak itt van a nem messze izéje. Azért is álltam itt meg, vagy szálltam le. Ja, és itt is vagyunk. Revelio.
Ott lent még azért vannak ládák, amiket nem gyűjtöttünk be. Jó. I hope Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more Jóval többet, bár kérdés, hogy honnan jött rá. There's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. Itt a szorba. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. Felveszek az igazgatónak az alakját. I have just the thing. A polyjuice potion. És akkor megtudjuk a jelszót. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything. Már korábban meghozta a 100 főzletet. Megszerzett DNS-eket. Jó, akkor átalakulunk. Ne nézzük. Gugy, fenékig. Na. Nekik találunk másik házat. Incredible. Oh, disznó! Disznó! How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. Jó, Kagawa kint van. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. De durva. Elsett a karakterünk. Nem tudunk varázsolni. Én fura, hogy így szalad az igazgató. Do you have a moment, Professor? Nincs. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. Yeah. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Kellései vannak az igazgatónak. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Yeah. To determine which student gets. When I witnessed what passes for magic in these halls, I simply mourn for the few. Mennyire lehet nehéz eljátszani egy olyat, akit nem tehaj. Kellett ízlővel beszélgethetünk. Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have
somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Jó. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Professor Black, how are you, sir? Greetings! I mean, out of my way, children. Nem mondtuk, hogy eleződőbb, de... Where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you, I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Okay. Professor, a word? Na, itt van Kogawa. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible Szegény Kogawa. Pedig simán azt mondanám, persze. Good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Kérem, tegyen úgy. Good idea. I can even provide the parchment if you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. Yeah. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Oké. Azért ez milyen beszólás, hogy persze még ha kell a pergament is tudod lenni. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Nyugi, drága. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Ettől se tudtuk meg. Something seems a little off with the headline. De amúgy olyan rossz, hogy szalad utána, nem lenne elég csak elkiabálni a nevét. Vagy csak akkor működik, ha közelben van. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Gryffindor. Hol a hátnak több pontja van. Nem, bocsánat. Nem, a Hugrabumnak van több pontja, hol a hátnak nincs egy pontja se. Mardakárnak is üres.
Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, yeah. Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Yo. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But sir, if I may, I am wary of how much time the new 5th year seems to be spending away from the castle. Kis árulkodós pletykás I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look. Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Jó, majdnem letegeztük. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. That ought to give Professor Fig some breathing room. De durván néz ki. Most kajálnak. Át lett alakítva izé is. Annak tele... kirázott a hideg. De durva. A Mardekár. Ollóhát. Gryffindor. Ugrabug. Na, megvan a házban. Greetings, Master. Remind me of the password to my office. But Master made Scrub swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Jó. Obviously. Ugye Blacknek aranyvérű család. In French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. No. Master knows that Scrope's French is most Toyorspor. Very well. Ez is easter egg. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Milyen fura feje volt oda volna. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the noble banners of Gryffindor. I shall be taking no questions at this time. Or ever. A Gryffindor. De durva. És ez nem volt achievement, de rossz. Ide nem tudunk elbújni. Miket befogunk. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked.
Yeah. How to speak the password to the gargoyle. Olyan spór. Van, hogy így biztos. Mert jó irányba kezdtem eljönni. Pont akartam mondani, hogy így biztos nem fogom megtalálni. Vagy keresnem kell. Azt képest meg tök jó irányba jöttem el. Szerusz Archery, szia! Hogy vagy és mi újság van veled? Futi. Mi? Futi. Ennyi lépcsőt megmászni. Kész tornaedzés. Sétálgat seprűvel. Juss be az igazgatói irodába. Gyerünk. Tudjuk, hogy elszól. Revelio. Jó. Ugye, erre még nem tudunk menni, mert kell a kulcs. Amit valószínűleg itt fogunk megtalálni. That's where I need to speak the password. Toujours pure. Toujours pure. Revelio. Jaj. Kirázott a hideg. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Alvol portrék. Nem minden igazgató és igazgatónak szerető újra átélni a boszorkányiskolás iskolának vezetésének mindennapi kihívásait. Néhány inkább a jól megérdemelt szanyakállas választják, amikor csak lehetséges. Revelio. Itt is. A Tesla süveg. Ez a megbővült süveget a Oxford 4 alapítója hozta létre, hogy a diákokat a 4 valamelyikébe sorolja be. A legelemenciájában járt a Tesla süveg, belelállt a viselője fejébe, így képes meghatározni annak gondolatait és képességeit. A Tesla süveg. Hát Fox most nincs itt. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Jó. Has this been under the headmaster's nose all this time? Gyógyszertári nyugta a gyógyérkelésekre. Nyugta, hajfesték, bajuszvihasz, bundiful, toxicit, ízlet és nagyon kis részben felmaradó részminisztériumnak kell számlázni. Revelio. Jó. Várjatok már. Aloha Mora. Ez fel van törve. Revelio. Még mindig van valami. Mi ez? Kedves finanszírozott gyerekek, a visszatérésedről kérdezősködtek, különösen belvén azt szokta ezt minden nap reggelinél megtenni, és tudni kezd, mikor emlékeztetem, hogy te biztosítod a jövőbeli oktatásának színvonalát.
Sirius és Phineas ritkán küld bugot, és ha mégis akkor sem említenek téged. Biztos vagyok benne, hogy büszkék rád, és mindenre, amit rosszorba teszel, hatalmas megtiszteltetés, hogy embernek az apja az igazgatója. Igen, ugye az igazgatónak Phineas Siriusnak a rokona. Büszkék rád, és mindenre, amit rosszul, hatalmas megtiszteltetés, hogy az embernek az apja az igazgatója. Merlin segedelmével Cygnus most már kúszik, és úgy követi Arcturust, mint egy kéretlen árnyék. Arcturus egy láthatatlan a tévőbe állítól ért kanyarag, és őszintén szóval nem hibáztatom érte. Én is ellendel lennék főzni egyet, ha nem lenne az örökös nefogás, mivel Cygnus ha elhalmoz. Talán a következő iskolai színletben találkozunk, de kérlek, ezt ne érez kötelező érvényen, megoldjuk. Ursula. Arcturus ugye Siriusnak a testvére van. Siriusnak a testvére, vagy valami. Jó. És át van izéve. Hol? Nem itt, de közelbe. Revelio. Fölöttünk? Valahol itt hallom. Most kérdés az, hogy de miért nem tudom kimenni? Revelio. Itt emögött. Ott, ahol azok vannak. Látod? Arra esély, hogy küldi után. Reparo. Revelio. Ez valami titkos. Nem hiszem, hogy titkos ajtó lenne. Valószínűleg csak azután élik ki, hogy mi megcsináljuk a izét. Küldít el. Ott is lent még van kincs. Na, akkor ugorjunk neki a harmadik próbának. Bakker. Jó fáradt leszek holnap melóba. Talán baj megéri. Amúgy milyen napod volt? Köszönöm, meg vagyok. Na, ennek örülök. Megéri. Hát igen, igen. Muszáj. Már nagyon izgatott voltam a véget. Föl akarok menni. Megnézni, mit lehet. Szí? Mert ugye kint láttuk, hogy van egy 3-as szintű lakat, amire itt tudunk majd kimenni még pluszba. Így, hogy nem lehetett kijutni, meg ide bejutni. Most meg igen. Most még arra leszek kíváncsi, hogy milyen hosszú lesz ez a harom. Professor Fitzgerald? Oh. Can you hear me? Várj, hát... I am here. In this place. Niám. Call me Neve. Oké, tegezhetjük. You shall be witness to a fable. Pay attention. Dolgok nem mindig azok, amiket látsz. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Jó. Belekerültünk a könyvbe.
egy köpeny. Na, búj. El kell az életben, a halál sokféle formát ölthet, mindet el kell kerülni. Oh. Kori halálfalok. Beteg voltam, úgy az igazgatónő. Mondjuk itt lehet, hogy a lopakadási itt az jól jött volna. I need to time this just right. Jó. I see a staircase straight ahead. Pont egy lépcső, hol? Ja, ott. Hát ha el se lesz az elsőre sikerül, az durva lesz. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Jó. They're gone, for now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Nem jó, nem jó. Á! Csessze meg! Pedig már majdnem. Biztos főnök is játszok Hogwarts Legacy. Hát azt nem hiszem. Mert aztán ki tudja. Majdnem hibátlan. Elkapkodtam. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Itt nem figyeltem arra. Igazi assassin vagy? Hát, assassin volt lehetőségem gyakorolni. Amennyit játszottunk, ott valahogy el kéne terelni a figyelmét. Megoldotta helyettünk. Ő maga. Igazából nem is nézzük, de jó. Maga a halál. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Close tight. That doorway looks like the only safe way forward. Spotty.
Akkor itt meg 3-an vannak. Now's my chance. Jó. That's the way forward. Rejtélyes köpeny. Úgy tett fel oda. Láthatatlanná tévő köpeny. És nem csak izével vagyunk. Ezt meg kell próbálnunk. They can't see me at all. I can get closer to them. Az a lényeg, nem menjünk nekik. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Na, Niem? Az igazgatónő. De amúgy ilyen testemlék küldetés. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching. Nem rejtőzhetünk el. Használd a pálcát, amit magad előtt. Ne pazarold el rendkívül erejét. Azt nem mondta, hogy ez a halál erekét. A halál erekéi. A láthatatlan köpeny, itt a bodzapálca. És akkor lesz még egy része, amikor megkapjuk a követ. Az a bodzapálca. Jó. Mondtam. Az Animus beszél. Jó. Átrendezte a izénket. Ezek vannak, ez a 4. Jó, akkor itt fightolnunk kell majd. Ezek szerint. Igen. Jó. Ezt a boddepálcát megtartanám. Még egy kis fight. Out. Yeah! Egy sebzünk le. Hát az most nem tudom. Olyan durva hangja van.
Ilyen tök durva a basszusa van. Olyan kéne, hogy így valami. Jó, abba hagytam, mert megsükhető mindenki. Nem beleőrül, de talán brutál hangja van. Nagyon tetszik. Csak akkor most a Bogárd Bárd meséit tanuljuk újra. Ez a trolltaknyos pálca? Nem, nem. Troll! Boss fight? Nem. De dodge-oltam. Jó. Itt nem tudtam dolgozni. Másképp. Jó. Kicsit többet sebzettünk, mint gondoltam volna. Ez azért kicsit nehezebb. Bár nem azért volt nehéz, mert erősek az ellenfelek, hanem itt tök másképp megy a dodge-olás. Mert ha kicsit dodge-oltam, így is elkapott a izé. Na most lesz a feltámadás köve. Figyeljétek meg. Tánci. Egy egyszerű kő. Mondtam. Ezzel a halálrőivá váltuk. Halál erekély zene.
Teljesítsd a főpróbát. Menj át a gyászalak között. De merre kell menni? Poor Neve. We won't be the same without her. Na mi az halálkám? You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Hát már ugye meghalt a nő. És életre keltettük a feltámadás kövével. Idézőjelbe persze. Kacsázzal. Az mekkora lenne. De nincs fény árnyék nélkül, ahogy árnyék sincs fény nélkül. Pusztán azért, mert megszüntetett sötét. Nem jelent, hogy meg is kell tenni. Bárcsak megtarthattuk volna izét. Láthatatlanná a tévéköpenyt. Ez a szobor, ez már többször szerepelt. Oké. Hú, na nézzük. De vagy Voldemort, vagy csak az elmász. Hát inkább Harry lett a halálóra. Ő birtokolta egyszerre mind a három tárgyat. Jó. Na nézzük. Isadora. About the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. It enhances my ability to wield magic. Ajaj. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with in the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Nia, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Valamit kiszívott az igazgatónálból. Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. És ellenük megy. És hogy mit szopott ki szegény nőciből. Pedig úgy végülis ilyen Harry per Voldemort vagyunk. Halálura, meg hát a sötét tanulmányok meg tudósnak a nagyhatalmú felhasználója. Ha azt nézzük, a Cruciatus meg az Impérium mestere, lassan majd talán a gyilkos állatok mestere is, és majd mi fogjuk tanítani Tom Denemem Ravelt. talán. Jó. Hát ennyi volt a küldi. Jó, gyorsan megcsináltuk. Azért, hát lényegében egyszer haltunk meg, de
Így azért jó van. Az egy új tag. Az Alamutnak a hercege. Is it true? Has someone completed the first 3 Bizony, bizony. Nem csodálkozzál, pró vagyok. But you are so young. I know. Nem csak fiatal, hős, bitang, jóképű. Kell még valami? Was Isadora inhaling painful emotions? Igen, lettünk a merengőbe. Felkavaró. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? Részben lenyűgözés, de amúgy felkavaró. I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Persze, ez egyértelmű, ő is húzza az időt. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald. Without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Leítatta az igazgatót. De durva ez a fig professzor. És kaptunk DELL G3. Videó directly. Aha. Megkaptuk azt az achievementet. Hogy meg kellett csinálnunk ugye mondjátok már. Halál erekét. Jó. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Sebastian, Weasley professzor. Kapjuk ám itt az új küldöket. De most akkor egy fejezetnek kész van, vagy? A hegység árnyékában találkozál az Sebastiannal a tengerparton, kapottam egy igen. Ez majd ugye le kell mennünk délre. Főnix felemelkedése. Lesz Főnixünk. Ajjajajajajajajaj, várjatok. Mert mindjárt elcsöppel. Meg kell néznünk, de előbb. Trófea a terem, az fönt van. Főnix küldi elcsöppel. Hát azért, ha lesz egy saját Főnixünk, az nagyon menő lesz. Biztos. Kell egy Főnix. Anélkül lehetetlenség lenne. Főnix.
Amúgy durva, hogy a... Nem tudom, láttátok-e a legendás lények filmeket? Bizony. Azt mondja, hogy... Mert még bármit is csinálok. Menjünk csak oda föl. Még nem találtuk meg a kulcsot, ami kinyitja a másik oldalízét. Revelio. Körülnézünk, de nem látok sehol. Ugye jóval fölöttünk. De valahogy még be lehet jutni. Oké. Revelio. Na. Szerintem be lehet gyújtani és ezt fogja majd. Nem. Revelio. Aha. Aloha Mora. Fel van törve. Revelio. Azt nézem, hogy nincs semmi itt, ami... Ez durva. Haj, srácok! Imádom ezt a játékot. Aj, de gyönyörű. És a Roxford legmagasabb pontján vagyunk. Itt vagyunk. A világ tetején. Ott a híd. Onnan jön Roxford Express. Ott a vasútállomás valahol. Yeah. Ott kell lennie. Igen. Az nem a déli rész, az ott az északi. Aloha Mora. Még ide törjünk be. Revelio. Ott fog rejteni. Az igazgatói szóval. És megyünk fel a... Room the view. Reach the highest point in the castle. De... Most vagyunk a legmagasabb ponton, és ez volt egy achievement. Ugor le is kiabált, hogy aláll a varázslókra! Black Professor szeptember 20-án kért levélére válaszolva, nem fogom újra megfontolni a Roxford felvételi eljárásának átdolgozását. Üdvözlettel, Feel this spell in my union minister. London. Itt a belépés kulcsa, az a nagy kulcs, ami kellett. De én itt nem lehet leugrani. De durva amúgy. És akkor ez a bejárható legmagasabb pontja a játéknak, meg a Roxford. Ide még seprűvel se tudunk feljönni. Revelio. Na, akkor menjünk. Amúgy ciki lenne én itt leugrani, de ugye itt van egy láthatatlan fal, ami nem enged se bejönni, se kimenni. Ezt
így oldották meg. Nem lehet seprűt használni. Ugye seprűvel se tudsz ide bejönni. Hivatalosan lenne hely. De itt lehet. Fel tudunk? That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can. Ne. Jó. Hát csak a torrent, de miért Sebastiános küldi? Basszus. Várjátok. Túl sok. Túl sok. Jó. Én mondom, hogy túl sok. Ennél látványosabban nem is csinálták volna meg. És ez mit rejt? Keresd meg a Roxford titkát. Megvan az a melléküldetés is. Ez kellett hozzá. Ez mi? Várjatok. Mielőtt még nyomok egy revelliót. Csak hogy húzzam az időt. Nem ez. Kihívások. Felfedezés. Keresd meg a Roxford titkait, megvan mind. Hát csak 5 csillag térkép. 7 leszálló platform. 10 ballon. 6 darab ősi mágianyom. Meg hát 7 darab hírhetetlenség. Akit le kell győzni. Meg... Ja, azt néztük. Meg össze kell gyűjtenünk 6 darab lapot. 90%. Az elfogadás tolla és a felvétel könyve. Az elfogadás tollát és a felvétel könyvét az alapítók helyezték ide, és azóta nem nyúltak hozzájuk. Minden lendő Roxforti diák nevét feljegyzi, amint először mutatják a mágia jeleit. Bár a toll elnézőbb, mint ez a könyv, amely néha még a név beírása előtt összecsukolódik, ha mágia jelei nem elég drámaiak. Szóval ez alapján tudja az igazgató, hogy kik kerülnek a Roxfordba és küldi ki a levelet. Mert ez a varázskönyv a tollal beírja. De durva. És egyszer betelhet majd ez a könyv. Úristen. Közepes méretű díszített aztán.
Hát ez nagyon durva. Na jó. Ez besz a behú. Kettő darab kifosztott láda hiányzik, 10 darab lap. És ki lenne maxolva ez is. Csessze meg. Csesszel meg és essek teherbe. Ahogy Paige-nek a szülei mondják. Jó, mentünk egyet. Srácok, itt abba hagyjuk. Van olvasni való? Az biztos. Keresek meg mindent most? Nem. Reggel 5-kor kelek, úgyhogy nem. Viszont jó. Holnap meglátjuk, hogy mennyire leszek fáradt. Hogyha nem leszek fáradt, akkor legyünk az LMV American Nightmares újabb részét. Csütörtök az mindenképp pihi. Pénteken meg vagy Hogwarts Legacy-zünk, vagy Sea of Thieves-ünk. Hát az a baj, hogy most Sebastiános küldetések azért jók, mert az Avada Kedavra-t tőle fogjuk megtanulni, mint ahogy a Cruciatus-t, meg az Impériót. Bár most nem írta ki, hogy megtanulhatjuk a izét, de egyre közelebb van, és azt azért várom. Izgatott lettem. Azt kell mondjam. És még nem voltunk a déli részen. Nem voltunk. 90%-ot megcsináltunk a játékból, úgyhogy csak az északi részén voltunk. Úgyhogy mit lehet a déli rész? Atya. Jó, mindegy. Jó ét és sokszor teleállok, köszi átcserélni neked is. Srácok, köszi szépen, hogy itt voltatok. Holnap azért igyekszek jönni, de nem ígérek semmit, viszont ha holnap nem, akkor pénteken mindenképp találkozni fogunk, vagy Sea of Thieves-ben, vagy Hogwarts Legacy-zni este 9 óra 20 magasságában. Jó, vigyázzatok magatokra, legyetek jók, jó pihenést, jó éjszakát, holnapra meg mindenkinek kitartás, minden munkába, minden suliba. Na, sziasztok!